Tavaly télen rendezték meg az első budakalászi esküvő kiállítást. Számos szolgáltató gyűlt össze a nagyteremben, így a házasság előtt állók egy helyen kaphattak segítséget a nagy nap szervezéséhez. Több párral is kapcsolatban vagyok azóta, és gyakorlatilag ez mindenkinek segítség volt, tehát pozitív úgymond a visszajelzés, konkrétan a párok részéről is, valamint a kiállítók, a szolgáltatók részéről is. Ugye próbáljuk úgy megszervezni, hogy a környékről, a Budakalázról és a környékbeli falvakból, városokból jöjjenek a kiállítók, és pozitív tőlük is a benyomás, a visszajelzés. Folyamatosan tartjuk évközben is a kapcsolatot a szolgáltatókkal többféle területen, és mindenkinek sikeres volt. Tehát azt tudom mondani, hogy remekül mindenki be tudott mutatkozni, el tudta szépen mondani a pároknak, hogy mivel foglalkoznak, konkrétan a mennyasszonyi ruhás fel tudott próbáltatni itt helyben a mennyasszonyokkal többféle ruhát, az adandó kérdésekre válaszokat tudott adni, tehát ez egy jó program lehetőség a házasalandóknak. Itt minden az esküvővel kapcsolatos szolgáltatást, valamint termékeket megtalálják, ami az esküvőjükhöz kellhet, valamint remek alkalom az, hogy információkat, ötleteket, esetleg árajánlatokat begyűjtsenek bizonyos szolgáltatásokról, témakörökről. Egyre nagyobb hangsúlyt kapnak az esküvői dekorációk és a virágok az elmúlt években. Ehhez is szerezhetünk tippeket február 8-án. Volt nem egy olyan, aki mondjuk a környékbeli cukrászatból rendelte meg az esküvői tortáját, a környékbeli mennyasszonyi ruhástól rendelte meg, vagy vásárolta meg a mennyasszonyi ruháját, vagy a környékbeli céggel rendezte be az esküvő helyszínét, a parti dekorját. Tehát természetesen igen, ez egy nem titkolt szándékkal a kiállításnak a fő célja ez, hogy a környékbeli párok itt a környéken kapjanak meg mindent. Ne kelljen nekik bemenni Pestre vagy Budapest más távolabbi részére, hanem itt környékben, Budakalászon, Pomázon, Szentendrén ugyanúgy megvannak az esküvői szolgáltatók, tényleg mindenféle témakörbe, és miért mennének be Pestre vagy más helyszínre, hogyha itt megkapnak a lakhelyükön mindent. Tavaly olyan 20-22 kiállítóval mentünk, az idei, ugye most van konkrétan az az időszak, amikor a szolgáltatókat gyűjtjük össze, most már körülbelül egy ilyen másfélszeres úgymond a jelentkezés, tehát most már több kiállító lesz, mint tavaly, ugye ilyenkor felveszik a kapcsolatot velünk, hogy meg szeretnének jelenni ezen a kiállításon, és helyet biztosítunk a számukra, hogy ők is be tudjanak mutatkozni, tehát konkrétan idén nálunk jelen lesz utazási irodától kezdve cukrász, esküvői fotós, videós, esküvő DJ, dekoráció, virágkötő, mennyasszonyi ruhás, tehát tényleg azt tudom mondani, hogy minden szegmens úgy gondolom, hogy az esküvői piacnak le lesz itt fedve február 8-án ezen a kiállításon. Az érdeklődőket 10 és 18 óra között várják majd a művelődési házban.